szeretettel köszöntöm a gyülekezetet virágvasárnapon. Kezdjük meg Isten tiszteletünket, és énekeljük gyülekező énekként a 24. Zsoltár első 5 versét. A 24. Zsoltár első verse így kezdődik: az Úr bír ez egész földdel, és minden benne élőkkel. Ott vannak a zsoltárok. Oh, yeah.
Fennálló énekül énekeljük a 331. dicséretünket. A 331. dicséretünk első verse így kezdődik, annak az első versét. A nagy király jön, hozsánna, hozsánna, zenge kiáltás előtte, utána. Helyünket elfoglalva, magasztaljuk tovább a mi Urunkat, a már megkezdett 331. dicséretünknek második, harmadik, negyedik és ötödik versének eléneklésével. A 331. dicséretünk második verse így kezdődik. Ó Szent Egyház, hívek boldog országa, mi édes ez a Jézus királysága. Thank you.
kegyelem nekünk és békesség Istentől, mennyei atyánktól, fiától, Jézus Krisztustól, megszentelő Szentlélek Úr Istentől. Amen. Kedves testvéreim, virágvasárnapot ünneplő kedves gyülekezet! Isten igéjét olvasom a Máté írása szerinti Szent Evangélium 21. fejezetéből, az első 11 verset. Még ezt teszem, kérem, foglaljon helyet a gyülekezet. A Máté írása szerinti Evangélium 21. fejezet első és következő verseit így olvasom. Amikor közeledtek Jeruzsálemhez és Betfagéba, az olajfák hegyéhez értek, Jézus elküldött két tanítványt, és ezt mondta nekik: menjetek az előttetek fekvő faluba, és ott mindjárt találtok egy megkötött szamarat a csikójával együtt. Oldjátok el, és vezessétek hozzám. Ha valaki szól nektek valamit, mondjátok meg, hogy az Úrnak van szüksége rájuk, és azonnal elengedi azokat. Mindez pedig azért történt, hogy beteljesedjen a próféta mondása: mondjátok meg Sion leányának, íme királyod jön hozzád, szeliden és szamáron ülve, igavonó állatcsikóján. A tanítványok elmentek, és úgy cselekedtek, ahogy Jézus megparancsolta nekik. Oda vezették a szamarat a csikójával együtt, ráterítették felső ruhájukat, Jézus pedig ráült. A sokaság legnagyobb része az útra terítette felső ruháját, mások ágakat vagdaltak a fákról, és az útra szórták. Az előtte és utána menő sokaság pedig ezt kiáltotta: hozsánna a Dávid fiának, áldott, aki jön az Úr nevében, hozsánna a magasságban. Amint beért Jeruzsálembe, felbojdult az egész város, és ezt kérdezgették: ki ez? A sokaság pedig ezt mondta: ez Jézus, a galileai Názáretből való proféta. Tegye Isten áldásá szívünkben igéjét, gyertek ezért imádkozzunk. Örökké való Istenünk, mennyei édesatyánk Jézus Krisztus által, háladással magasztalunk azért, hogy neked ott akkor szükséged volt valamire. Szükséged volt egy állatra, amelyre felültél, és aztán úgy mentél be Jeruzsálembe. Magasztalunk, Urunk, hogy ez a drága üzenet, hogy az Úrnak szüksége van rá, ez most ránk is vonatkozhat. Reánk is szükséged lehet, Urunk. És megvalljuk őszintén, hogy nekünk van szükségünk arra, hogy szükséged legyen ránk. Mert nélküled semmit sem cselekedhetünk, azaz teszünk mi olyan sok mindent, de annak az értéke semmi. Az örökké valóság vonatkozásában meg pláne semmi. De köszönjük neked, Urunk, hogy azért jöttél, hogy egy is el ne vesszen, egyetlen egy is közülünk, hanem örök élete, üdvössége legyen. Köszönjük, Úr Jézus, hogy ilyen mérhetetlen nagy szeretettel szeretsz. Nem akarod, hogy elkározottak, a pokol gyermekei legyünk, hanem azt mondod: eljövök, magamhoz veszlek, hogy ahol én vagyok, ti is ott legyetek. Ezt akarod, Urunk. Köszönjük, hogyha átéljük, és üzenetként most belevág a mi szívünkbe is, az Úrnak szüksége van rám. Könyörgünk, Urunk, nyíljon meg előttünk a te igéd teljes mélységeiben, az engedelmesség lelkével támogassál mindnyájunkat. És most jut eszünkbe, Urunk, hogy még csak nem is kértünk bocsánatot. Teremts tiszta szívet, teremts bűnbánatot. Az engedelmesség előfeltételeként olyan könnyen átlépünk a bűneinken. Köszönjük, Urunk, hogy a te halálod mutatja, hogy milyen mérhetetlen szakadékot jelentenek a mi bűneink, amik elválasztanak az atyától. Tisztíts meg,
Jézus, véred árán, tisztíts meg minden bűntől. Könyörülj meg rajtunk, Urunk, hogy örömmel, neked szánt, áldott élettel szolgáljunk. Fiad Jézus nevében imádkozunk gyászoló testvéreinkért. Könyörülj meg rajtuk. Amen. Énekeljünk, kedves testvéreim! Énekeljük a 468. ének első versét. 468. ének. Zengd Jézus nevét, zengd világ, őt angyalok áldjátok. 468. És majd ide tegyünk egy jelzőt, későbbiekben is ezt énekeljük. Zengd Jézus nevét, zengd világ, őt angyalok áldjátok. Felékesítve homlokát, királlyá Jézust, Jézust koronázzátok. Kedves testvéreim, az előző szakaszból három verset olvasok, 9, 10 és 11. verseket. Az előtte és utána menő sokaság pedig ezt kiáltotta. Hozsánna a Dávid fiának, áldott, aki jön az Úr nevében, hozsánna a magasságban. Amint beért Jeruzsálembe, felbojdult az egész város, és ezt kérdezgették, ki ez? A sokaság pedig ezt felelte, ez Jézus, a galileai Názáretből való próféta. Kérem, foglaljon helyet a gyülekezet. Kedves testvérek, amikor virágvasárnap együtt vagyunk Isten tiszteleten, akkor a lelkünk már kezd öltözködni, hogy örömmel, boldogan együtt ünnepelhessük a húsvét ünnepét. Készülünk. Mint ahogy ott annak idején Jeruzsálemben is arra készültek, hogy a szabadulás ünnepét Isten tetszése szerint örömmel az ünnephez méltóan ünnepeljék. Örültek annak, hogy az élő Isten kiszabadította őket a rabszolgaság házából, hogy hazával, hogy aztán családdal, néppel, nemzettel ajándékozta meg őket, és ez az ünnep, mint általában ezek az ünnepek olyan hatalmas méreteket öltöttek, hogy sok százezren gyülekeztek össze Jeruzsálembe. Amikor Jézus bevonul Szamár háton, akkor ebbe a városba, akkor tulajdonképpen ez az ő földi életének a keresztet megelőzően az utolsó néhány napjához tartozó egyik utolsó legnagyobb esemény. Jézus virágvasárnap bevonul Jeruzsálembe. És az egész város izgalommal van tele. Mérhetetlen, sokszorosára nő a város lakosaihoz képest azoknak a létszáma, akik ott akkor jelen vannak. És ez azt is jelenti, hogy mindenkinek, aki ott jelen van, valami módon állást kell foglalni Jézus Krisztus iránt. Vagy vele szemben, vagy mellette. És bármennyire is szeretnénk az úgynevezett arany középutat, mondja ezt a filozófia, csak ilyen nincs. Vagy Jézus mellett, vagy Jézus ellen. És nagyon jó lenne, kedves testvérek, hogyha ezt mi is megértenénk, hogy állásfoglalásra vagyunk kötelezettek. Vagy Jézus mellett, vagy Jézus ellen. És tulajdonképpen el lehet mondani, hogy ez a jeruzsálemi bevonulás előképe annak a nagy bevonulásnak, amikor majd Jézus az idők végén visszajön erre a földre, és magához veszi az övéit,
és akik megvallották, és akik neki szánt életet éltek, azokkal együtt lesz az örökké valóságban. És ítélet vár azokra, akik pedig húzavonáztak, majd elodázták a döntést, és végül is elmaradt a Jézus melletti döntés, ami azt jelenti, hogy Jézus ellen döntöttek. Gondolkoztak, hogy majd egyszer, majd később, lesz még arra idő. És elfogyott az idő. Mert ennek a világnak nagy csalása, hogy lesz még arra elég idő, majd ismerjük, majd ráérünk arra még. Segítsen bennünket, Urunk, hogy ezt a tétovázást, ezt a kétfelé sántikálást végre adjuk fel. Ezekben a napokban elég sokat foglalkozok Arimátiai Józseffel, aki titokban Jézus tanítványa, csak éppen nem mer színre lépni. És úgy tűnik, hogy szinte elkésik, már Jézus meghalt, amikor színre lép. Boldog az az ember, aki ő benne bízik, és aki nem szégyeli Krisztus evangéliumát, mert Isten hatalma az minden hívő üdvösségére. És milyen nagy kegyelem, testvérek, hogy jól lehet, Arimátia József késik a színvallással, de mégse késik el. És van bátorsága bemenni Pilátushoz, elkéri Jézus testét, az odaadja neki, és eltemeti saját csírboltjába. Jól lehet a halott Jézussal, de mégis közösséget vállal. És ez a döntés lényege. Közösséget vállalni Jézus Krisztussal. Mert ne felejtsétek el, hogy amikor rámennek Jézusra, akkor valamennyien elszaladnak. Elfutnak, és mindenki menti az életét, és ne ítélkezzünk. Ilyenkor mindig az a nagy kérdés, én ezt így szoktam, hogy és ha én, vajon nem futnék-e én is a többivel? Mert ugye nagyon gyakran az a mérvadó, hogy csinálja a többi. Hát ha 11-el szaladnak, akkor nem kellene nekem is? Na de akkor ott hagyom Jézust. Vállalod-e a Krisztussal való közösséget? Ez virágvasárnap nagy kérdése számunkra. Számomra is. Kívánom, hogy legyen mindnyájuk számára. Az első üzenet a tanítványok engedelmessége. Jézus Krisztus kiválaszt két tanítványt, és megmondja, hogy kapnak egy feladatot, és elmondja, hogy mi a feladat tartalma. A tanítvány az engedelmeskedik Jézusnak. A megértett igét igyekszik megcselekedni. Ő a fő, én az ő tagja. Szólt-e ma reggel hozzád Isten igéje? Ez úgy azt is leméri, hogy ott volt-e ma az eligazításnál. Megbeszéltük-e? Megkérdeztem-e? Elmondtam-e, hogy szólj, Uram, mert hallja te szolgád. Vagy az nekem úgy derogál. Hát azért nem vagyok én szolga. Ne felejtsétek el, hogy Pál apostol a legtöbb levelében ezt írja, Jézus Krisztus rabszolgája. Mert a bűn szolgája gyáva rab, a Krisztusé szabad. A Krisztusé szabad, a Krisztus rabszolgája szabad. A Krisztussal közösséget nyert ember élete szabad. Nos, ez a két ember elmegy. Úgy elgondolkoztam, hogy vajon megfordul-e a fejükbe, hogy csak úgy elhozunk egy másnak a tulajdonát. De ha belegondolunk, akkor arra is, azzal is számolni kell, hogyha én Jézusé vagyok, akkor mindenemmel az övé vagyok. Nem csak a testem, nem csak a cselekedeteim, a terveim, szándékaim, a múltam, hanem amim van. Hát mit van, amit nem kaptál volna? Hát úgy az enyém, hogy az övé. Nekem adta ide, hogy használjam, de az övé. Az ő rendelkezési állományában van. Az a szamár is. Elég lesz annyit mondani, hogy az Úrnak szüksége van rá. Lehet, hogy előfordult. Nem kell majd bizonygatni. Mivel fogjuk bizonyítani, hogy hozzátartozunk? Nem kell bizonygatni. Csodálatos, ahogy Jézus előkészíti az eseményeket.
És amikor mi ezt mondjuk magunknak is, meg a ránk bizottaknak is, hogy legyél erről előrelátó, nagyon-nagyon fontos előrelátónak lenni. Amikor Jézus visszajön, nem lehet már kapkodni, akkor minden lezárult. Cezúra és nincs tovább. Nem lehet, hogy jaj, Uram, én évek óta akarok megtérni, hát elkéstél. Most adatott a kegyelem ideje. Ezek a tanítványok mennek, megérkeznek, ahova kell, pontos cím, és kiderül, hogy Jézus valóban beszélt annak az illetőnek, a tulajdonosnak a szívével. Egy szó sincs arról, hogy ott vitatkozni kellene, hogy az Úrnak szüksége van rá. Tudomásul vette, tessék, íme ott van. És Jézus azt mondja, hogy szükségem van a tehetségedre. Szükségem van a tanácsodra. A kiállásodra. Arimátiai Józsefnek a kiállására volt szükség. Senki sem mert oda menni Pilátushoz és azt mondani, hogy elkérem Jézus testét. Senki nem adott volna Jézusnak sírhelyet. Úgy belegondoltam, hogy szabad-e mondani, nem szabad. A rablókat, akiket így temettek el, gonosztevőként beledobták a, mi így mondtuk, vagy a miénk, az elődeink a temető árkába, jeltelen sírba. Hát rettenetes. A világ mindenség legdicsőségesebb ura, jeltelen sírba. De nem. Az Úristen felhasználta ennek a egyértelmű állásfoglalónak a hitét, meggyőződését, hogy a saját számára elkészített gazdag ember volt, kivájatta ott a egyik hegyoldalon a sírt, maga sírboltját. Ma úgy mondanánk, hogy milliókért, nem tudjuk mennyiért, ha forintosítanánk a dolgot, és azt mondta, hogy Uram, itt van, a tiéd. Azaz neki már nem mondhatta, de azt mondta, hogy ide kérem eltemetni. És arra gondolunk, hogy azóta mindenki, aki a Bibliát olvassa, azt mondja, hogy igen, de szép dolog, hogy Arimátia József rendelkezésére bocsátotta a sírboltját, Jézusnak adta. Hadd legyek ilyen szemtelen, hogy te mit adtál eddig Jézusnak? Mert sokan azt mondják, hogy az életemet, na jó, ez szép, na de hát akkor azt le lehetne tényekre is bontani. Mit adtál Jézusnak? Arimátia József a kiállását, sírboltját, Jézussal való egyetértését, és az élő Jézusnak te mit adtál? Gondolkozz el ezen. Az Úrnak szüksége van rá. Az Úr közösségben van az övével. Az Úr együtt működik. Ő a fő, én az ő testének tagja. És lehet, hogy a kezemre, lábamra. Fülöpnek azt mondta, akkor Samáriában nagy evangelizáció volt, hogy menjél Gázára, a Gázába vezető útra. Néptelen. Miért menjek én oda? Nem kérdezi. Lehet, hogy felmerül benne, engedelmeskedik. Ott a lábára volt szükség, hogy menjen oda gyalog. Utána meg a száját, meg a fülét használta az Úr. Hallotta, hogy valaki ott a hintóba olvassa Ézsaiás tekercsét. Megkérdezi, oda megy. És ha elzavar, hát akkor elzavar. De nem zavart el. Érted-e, amit olvasol? Hogy érteném, ha nincs, aki megmagyarázza? Gyere, szállj fel, és megmagyarázza. Engedelmeskedett. És ezért áldás lett az élő Isten kezébe. És átélte, hogy valaki megszületik az örökké valóságra. És a családunk legyen áldott az Úr, egyfővel szaporodott a sógoroméknak, megszületett az első fiú unokája. Megmondom, úgy örültünk, mintha nekünk született volna unokánk. Mondtam is, hogy irigyellek. Ez olyan öröm, amikor érezzük, hogy egyel többen lettünk. A család. Nem a szűk, de azért mégis, hát a majdnem szűk család. Olyan csodálatos, és boldogan örvendeztünk, nézegettük, beszélgettünk, imádkoztunk. Szaporodott a család, növekedtünk.
És ez még csodálatosabb, amikor Isten országa növekszik egy fővel. Azt olvassuk, hogy nagy öröm van az Úr angyalai közösségében, amikor egy ember megszületik a mennybe. Az Úr angyalai örvendeznek. És pláne, amikor valaki, így mondom, szülőorvos lehet. Ő lehet ott a bába. Része lehet annak az élet-halál harcnak, amikor most vagy megszületik a gyermek, vagy nem születik meg, esetleg az anya is. Persze megvannak ott a megfelelő eszközök, de mégis megvan ez a nagy-nagy rizikó. És megszületett. És ez nagy áldás, és nagy öröm. Ha az Úr ilyen mélyen, munkaeszköz, ilyen mélységesen a kezébe tart, hogy így lehetek munkaeszköze, hogy ott születik meg a kezem között. A beszédem, az engedelmességem, a tevékenységem folytán valaki. És Isten országának tagja. És azt olvassuk, tovább ment az útján örömmel, már is teremte a gyümölcsét a Szentlélek Istennek, a Szentlélek Isten, a Szentlélek egyik, a Szentlélek gyümölcse között az egyik, az öröm, mindjárt a legelső. Öröm. Eddig nem volt öröm. Már is megnyilvánul, hogy Isten gyermeke. Mint hogy a születésnél, ugye, jaj, ha nem sír fel. Felsír. Aztán figyeljünk arra, hogy tanítványok engedelmességét követően, hogy mit csinál a bevonuló király. A királyra figyeljünk. Azt olvassuk, hogy Jeruzsálembe megy. Nem fogadták őt ott olyan nagyon szívesen, hogy olyan nagy-nagy örömmel menjen. Bennem mindig olyan nagy tisztelet, meg hát úgy respekt van a mi fővárosunk iránt. De amikor egyszer úgy egy hétig, úgy igazán egy konferencián azt mondtam, na most én élvezem, hogy ott lakok. Egy hétig. És sétáltam ott nagy utakon, és szinte fuldokoltam a kipufogó gázoknak a tömegétől. Akkor azt mondtam, hogy na hát ide, ha csak lehet, csak átutazóba. Lehet, hogy meg lehet szokni, de én arra gondoltam, hogy a gyerekeket hogy lehet ott meg... Na, szóval az út úgy, hogy tisztelem, de csak úgy távolról. Hát ahol többször is meg akarnak valakit ölni, hát akkor hogy vágyjon oda? De ez van megírva, Jézus Jeruzsálembe megy. Megy a rettenetes nagy tömegbe. Van, aki nagyon szereti a tömeget, én úgy vagyok, hogy... És lehet, hogy ez Jézusnak is nehéz volt. Nagy tömegben, rettenetes, több százezer ember. De ez a tömeg most tanulja annak, akarja, nem akarja, hogy vannak, akik hódolnak az Isten fiának. Hozsánna, kiáltják, áldott, aki jön az Úr nevében. És aztán a tömeg néhány nap, és végül is eltaszítja Jézust. És igaz, hogy ráhangolják őket meg, megmondják, hogy mit kell mondani, de hangosan kiáltják, feszítsd meg, feszítsd meg. A kettét úgy egymás mellé kell tenni. Hozsánna, áldott, aki jön az Úr nevében, feszítsd meg. Hát hogy van ez? Ez a valóság. Bevonul mikor? Meghatározott időben. Ahogy az igében le van írva, hogy beteljesedjen az írás. Jézus nagyon-nagyon féltékenyen, pontosan és precízen törekszik arra, hogy minden a Szentírás betűje szerint történjen. Igazodik teljesen az igéhez. És ezt nagy szeretettel kérem, tegyük mi is így. Ismerjük, olvassuk és igazodjunk az Isten beszédéhez. Akkor lesz áldás rajtunk. És kihez vonul be? Az övéihez. S János evangéliumában mindjárt ott van, hogy az övéihez jött. És az olyan jól hangzik, és azt mondja az ember, jó van, akkor itt álljunk meg. Nem lehet megállni. Az övéihez jött, és az övéi nem fogadták be őt. Jaj! És ma nem ez van? Hallod évek óta az igét. Évtizedek óta pontos helyed van.
Ha azt mondanánk, hogy XY-nak hol a helye, akkor lehet, hogy a legtöbben tudnánk, hogy ott szokott ülni. Ha lenne egy vak térkép, oda tudnék mutatni nagyjából, ott szokott ülni. És befogadtad Jézust. Hallod az igét, de nem Jézus a király az életedben. Nem Jézus. Itt vagyok, de Jézus nincs itt. Ez azt jelenti, hogy nincs örök életed, üdvösséged. Jézusnál van, de te még nem kaptad meg. Mert aki kéri és elfogadja, annak van meg. Az övéi közé jött. És hogy vonul be? Úgy, ahogy várták, remélték, hogy na hát fehér robon, lovon ki fogja verni a rómaiakat. Nem. Szerény és alázatos. Szerény és alázatos. Egy király egy Szamáron. Hát elmondani is elképesztő, hogy Szamáron. Igen. Jézus tüntetően, megbotránkoztatóan. De miért? Sokszor mi értekedünk. Ez a tény. Szelíd és alázatos vagyok. És ezt kéri tőlünk is. Mert akkor vagyunk hiteles tanúi, ha Jézus az életünk ura. Akkor vagyunk hiteles tanúi a mi urunknak. És el fog jönni a pillanat, amikor Jézus, mint dicsőséges, hatalmas hadvezér jön. De most még nem annak van az ideje. Mi úgy szeretnénk előre tekerni az időt, óráját. Nem lehet. És még a fellelkesült tömeg, vannak, akik szívük mélyéből ünnepelnek, leteszik a ruháikat, pálmaágakat, virágokat szórnak Jézus elé. És Jézus elfogadja. Jézusnak szüksége van arra, hogy az övéi a szívükkel, életükkel, mindenükkel hódoljanak neki. Az ura, uram, ez a tied, ez a ruha a tied. Az a szamára tied, a virág, az énekem, az örömöm, a dicsőítő imádságom a tied. Használj, Uram! És aztán eltelik néhány nap, és tömegesen hangzik, feszítsd meg, feszítsd meg. És azt gondolnánk, hogy vannak, akik azt mondják, hogy hozsánna, vannak, akik azt mondják, feszítsd meg. Nem lehet, hogy egy ember is képes erre? Szerintem lehet. De ha valakinek teljesen és elkötelezetten Jézusé az élete, akkor az azok közé vonul, és azok között van, és ott tartózkodik, és ott érzi jól magát, akik magasztalják az Urat. Magasztalják az élő Istent. Mert eljön a második nagy advent, amikor Jézus, mint király, dicsőséges úr jön, és nem csak Jeruzsálembe vonul be, hanem ő lesz a királyoknak királya és uraknak ura. És minden szem meglátja őt, azok is, akik átszegezték. És akkor majd hódolni kell neki. Ma még lehet, ma még szabad. Ma még nem úgy kötelező, mint majd akkor kell. De boldog az az ember, aki most teszi. És most mondja, hogy Uram, Uram. Mint ahogy Tamás, aki előbb kételkedik, és aztán Jézus meggyőzi, és leborul Jézus előtt. És azt mondja, hogy én Uram, és én Istenem. Nem csak udvarias kívülálló, udvarias néző vagyok, hanem az életem része. Én Uram, és én Istenem. És akkor majd Jézus, amikor így jelenik meg, és így jön pompával, dicsőséggel, a menny egész nagyszerűségével, angyalok kísérik, hatalmas hangszerek jelzik a jövetelét,
a dicsőséges, bevonuló királynak, akkor magához veszi az övét. Nekem mindig az jelenik meg, amikor egy kisgyermeket magamhoz ölelek. A gyermekemet. Esetleg az alvó gyermekemet. Vagy a beteg gyermekemet, amikor futottam vele az orvoshoz. Vagy amikor az unokámat magamhoz ölelem. Az enyém hozzám tartozik. A vérem. Vagy amikor gyermekkoromban én nagyon szerettem édesanyámat. Édesanyám magához ölelt. És élveztem, hogy az övé vagyok. Ő az édesanyám. És ettől nincs csodálatosabb. De ha nem vagyok az övé, akkor kívül maradok. És testvérek, ez az idő, amíg Jézus vissza nem tér, kegyelmi idő. Hogy elhiggyük, megismerjük, és engedelmeskedjünk. És úgy fogadjuk életünk részének, hogy tudjuk, hogy nekünk szükséges, hogy ő legyen a mi Urunk. Mert ott elhangzik, hogy az Úrnak szüksége van rá. Elmondhatod-e? Nekem szükségem van rá, Jézusra. És ezért nem maradhatok kívül. Mert aki kívül marad, azok a pokolban, rettenetes kínok között kell, hogy az örökkévalóságot töltsék. És nekem eszembe jut összehasonlítva a rettenetes szenvedést, hogy mit kínlódott, szenvedett Jézus a kereszten. Hogy aki benne is, az ne a pokolban kínlódjon, hanem vele legyen örökkön örökké. És aki Jézust egy életen elutasítja, az majd a pokolban éli át azokat a kínokat, amelyeket Jézus ő érte vállalt. De nem fogadta el Jézust élete urának. Semmiképpen nem szeretném. De ez fenyegetés lenne, dehogy is. De az a féltő szeretet, ahogy Jézus Krisztus azt akarja, hogy egy is el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Boldog az az ember, aki benne bízik, ő azt akarja, hogy mindnyájan élő hittel, hitvalló, benne bízó embergyermekei és testvérei legyünk. És Jézusnak van egy ilyen mondása, ti az én barátaim vagytok. Mit élhettek át ott a tanítványok, amikor ezt érezték, amikor ezt Jézus kifejezése juttatja, hogy a barátom vagy. És még egyet mondok. Amikor Judás emberek sokaságát vezeti, hogy elfogják Jézust, mit kérdez tőle? Barátom, miért jöttél? Barátom, hallja, megérti, még nem tesz semmit, még nem adja ki a jelt, nem csókolta meg Jézust. Mit cselekedtél? Gondold át, járj át az elmédet, mit fogsz most csinálni, mire készülsz? Nem lehetett volna még megtorpanni, és azt mondani, hogy jaj, annyi csúnya szó jutott eszembe. Ez meg ez vagyok. Ezt akarom ellened. És van bűnbánat, de már későn, amikor nem lehet Jézusnak elmondani, és az már nem érvényes. Majdnem. És kimaradt. Mint amikor valaki előtt éppen bezárják az ajtót. Annak idején, amikor Miskolcra jártam egyetemre, többször előfordult, hogy megvettem a Intercity jegyet, futottam és egy kicsit pihentem, és amikor felértem, már bezárták, és volt, hogy dörömböltem, de nem állt meg a vonat. Rájöttem, hogy vagy előbb érkezek, vagy lemaradok. Rettenetes. Lemaradni, már majdnem ott vagyok. Talán egy fél perc elég lett volna, de fél perccel elkéstem, és az már késő volt. Aki lemarad, kimarad.
Boldog az az ember, aki benne bízik. Amen. Köszönjük neked, mindenható Urunk, hogy tökéletesen előkészítetted ott az alkalmat a jeruzsálemi bevonulásodra. Hálát adunk, hogy találkozunk azzal a két tanítvánnyal itt a Bibliából, akik a te szavadnak engednek, elmennek és elmondják, amit mondtál, és elhozzák azt a szamarat, amire aztán ráültél, és bevonultál Jeruzsálembe. Szeretnék mi is így kérdések nélkül, de bizonyossággal, hogy megértjük menet közben, meg utána, hogy a te akaratod a legjobb. Személyesen, a mi életünkben is. És köszönjük, Úr Jézus, hogy vállaltad, hogy az írás szerint, annak megfelelően bevonultál, mint király, szerényen és egyszerűen. És mondod nekünk is, tanuljátok meg tőlem, hogy szelíd és alázatos vagyok, és békességet nyertek lelketeknek. Bocsásd meg, Urunk, ha nem tudunk se szelídek, se alázatosak lenni. És akkor figyelmeztes, és mondjad azt, hogy akkor miért akartok békességre jutni. Köszönjük, hogy ez az ára a mennyei békességnek, a te szelítségedet és alázatodat megtanulni és gyakorolni, és így nyerni meg másokat, hogy a kárhozatból, a pokol, az ördög fogságából kiszabaduljanak, és veled közösségben legyen életük és békességük. Segíts, Úr Jézus, hűséges tanúnak lenni. És könyörülj meg rajtunk, hogyha mi is azok közé tartozunk még, akik hol hozsánnát, hol megfeszítsd meget énekel, kiáltozunk. Van, amikor énekelünk, van, amikor ordítozunk. Add, Urunk, hogy legyen egyértelmű, legyen hiteles, legyen szíved szerint való az életünk. Akkor is, ha bántanak, mocskolnak, durváskodnak, tere átfigyeljünk. És ha te békességed meg tud őrizni minden körülmények között, sőt, át tudsz vinni a halál árnyékának völgyén is, és kérhetünk és imádkozhatunk, fogjad a kezünk, még megérkezünk. Próbában, szenvedésben, nyomorúságban lévő embertársainkért imádkozunk, Urunk. Gyermekekért, fiatalokért, öregekért, hadd legyen áldás mindnyájunk számára ez a nap, hadd legyen áldás mindnyájunk számára az örökké valóság is. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mind örökké. Amen. Az Atyának kegyelme, Fiúnak szeretete, Szentlélek Isten közössége legyen mindnyájunkkal. Amen. Kérem, foglaljon helyet a gyülekezet. Ahogy említettem, tovább énekeljük a 468. éneket, most a második versét énekeljük ráfelelő éneknek. Ti vértanúi Istennek, kik mennyben szolgáljátok a bárányt, ki megöletett. Ti vértanúi Istennek, kik mennyben szolgáljátok a bárányt, ki megöletett, királlyá Jézus, Jézus koronázzátok. Kedves testvéreim, szeretettel jelentem, az elmúlt kedden vettünk búcsút Kis Istvánné Barta Máriától,
akinek Isten 95 évet ajándékozott ebben a földi létben, és a Bocskai utca 16/A szám alatt lakott. A gyászoló család Isten dicsőségére virágot adományozott az urasztalára. Vigasztalást kívánunk gyászoló testvéreinknek. Szomorúan jelentem, testvérek, hogy Barát András 61 éves korában elhalálozott a Szabadság tér 2 szám alatt lakott. Volt pénztárosunk, volt az édesapja. Budapesten a Farkasréti temetőben temetik el április 26-án pénteken 12:45 órakor. Az elmúlt csütörtök pénteken történt az első osztályos gyermekek hittanra való beiratása, 29 gyermeket írtunk be. Május 25-én szombatra autóbuszos gyülekezeti kirándulást szervezünk. Borsi, Füzéradvány, Hollóháza és Boldogkővár aljára. Részvételi díj 3000 forint, és a belépődíjak is, azokat is hozni kell, belépődíjakat. Tehát részvételi díj 3000 forint plusz belépők. Indulás május 25, könnyű megjegyezni, május 25, 6 órakor, és érkezés várhatóan 20 óra körül, tehát nem 20 órakor, a körül. Jelentkezni lehet dr. Póter Imrénél, beosztott lelkésznél, 3000 forint befizetésével. Ma 14:30-tól Nagyvársányban hitmélyítő alkalom lesz. Új lelkipásztor van Nagyvársányban. Ő és a felesége fog szolgálni nálunk az evangelizáción és a hitmélyítőn. Tegnap a húsvéti előkészítőn körülbelül 40 fő volt jelen, az alkalmat Tótné Barát Mária, presbiter készítette elő és vezette. Hálásan megköszönjük minden kedves testvérünknek a szolgálatát, az előkészítést és az alkalom lebonyolítását illetően. Mához egy hétre, húsvétkor, úrvacsorával élünk a templomban, ha Úrunk megtartja életünket. A szentjegyeket Szigeti Miklósné adományozza. Hétfőtől szombatig, 18 órai kezdettel a gyülekezeti házban bűnbánati istentiszteleteket tartunk. Szeretettel hívogatok. Hétfőtől szombatig 18 órától. Április 19-én, ránk következő pénteken, az ugye nagy péntek, 10:30-tól istentiszteletet tartunk. Nem a templomban, hanem a gyülekezeti házban. Péntek, 10:30, nagy péntek, gyülekezeti. Isten segítségével elkészültek a szórólapjaink erre az évre vonatkozóan. A bejáratnál láttam, és ahol lehet és található, kérem, hogy akinek szüksége van, vegye magához. És itt is tisztelettel megköszönjük Szabóné Széles Erzsébet testvérünknek a segítségét az előkészítő munkákat illetően. Törekedtünk arra, hogy ebben az évben legyen A4-es méretű is, mondjuk ez az A4-es nagyjából, ez meg az A5-ös. És több mint 100 a A4-es méret, tehát idős, öreg, beteg testvéreinknek ebből vigyünk esetleg, és akiknek még jó a szemük, vagy már jó a szemük, azok az A5-ösből tessék. És esetleg szomszédnak, ismerősnek, hívogatásképpen is. Nem ismertetésképpen, mert hát azért legyen ennek célja, igazán célja, hogy Isten házába is hívogatunk vele. Meg az is lehet, ha valaki ezt úgy szépen kiragasztja, vagy kiteszi, akkor
az már olyan, mint amikor előre harangozás van, hogy hívogat. Szolgáljunk ezzel is. Köszönjük szépen még egyszer. És ezt azért mondom épp most itt, mert a szórólapon még az van, hogy a templomban lesz, tehát a változás jogát fenntartjuk, ugyanis holnap szeretnénk poloskaírtást a templomban, és talán az még túl korai, hogy pénteken itt legyen Isten tisztelet, meg még a takarítást is előtte, úgyhogy ezért gondoltuk úgy gondok úrral, hogy inkább a gyülekezeti házban legyen a pénteki Isten tisztelet. Hát, túl messze vagy. Na, reformátusok lapját, adakozást, iratmissziót, alkalmainkat szeretettel hirdetjük. Húsvétkor nem lesz legátusunk, tragikus módon csökken a teológusok száma, nagyon-nagyon sok helyre nem jut legátus. Isten legyen gyülekezetünk őriző pásztora. Énekeljük testvérek záró énekként a megkezdett énekünknek a harmadik és ezt követő verseit. 468. ének, harmadik, negyedik, ötödik, hatodik verseit. A harmadik így kezdődik, ti választottak, szent hívek, mind akit ő megváltott. Ti választottak, szent hívek, mind akit ő megváltott. Szent irgalmát dicséritek, királyá Jézust, Jézus koronázzátok. Ti bűnösök, mert ő hordott, ti értetek kincs átkót, és szent vérével áldozott, királyá Jézust, Jézust koronázzátok. Ti népek, törzsekig bárhol, az ő szavát halljátok. Nagy jó voltáért hálából, királyá Jézus, Jézus koronázzátok. Mi boldogság lesz majd, ha fent a Jézus előtt állok, és mindörökké zenghetem,